Mit csinál? Vezet. Hát nem semmi azért. 22 hónapos? Mondom, mindjárt vissza a kocsi kulcsot, aztán nézhetünk. Csá. Nagyon ügyes vagy. Föl tudja húzni az ablakot, lehúzni. Tényleg? Minden. Hello. Anya? Csücsüljek oda, elviszel egy körre? Elvisz egy körre, igen. Anya? Igen. Ott a helyem elvileg. És mi lenne hol a helye? Hát már itt. Mi lenne hol a helye? Hm?